A szegedi Tiszavolán telephelyén vagyunk, az 1-es számú kazánházban. Megfigyelhetjük a lemezes hőcserélő vízkő és rozsdala lerakódását. A hőcserélőt minden évben savazni kellett, ami költséges és élettartamcsökkentő. A képen jól látszik, hogy a fizikális vízlágyítót egyszerűen kívülről szerelhetjük fel a berendezés megbontása nélkül. 5 hét elteltével újra megbontottuk a hőcserélőt és megvizsgáltuk a rozsda és a vízkő állagát. Hallgassuk meg a volános szakemberek reakcióját. Minden, és ez abszolút képlékeny. Képlékeny? Ez a lényeg, ez a lényeg. Jó, nézzük meg, mennyire vissza. Teljesen fénytiszta. Abszolút. És logban átolva. Abszolút, nem ott, hanem hogy az, hogy teljesen fénytiszta. Ott a fény. Igen, legyen. A saját tapasztalatuk alapján a telep összes hőcserélőjét ezzel a technológiával látták el.